Oké. Az újságot már megszerzem, mert az vicces. Nem sportcsatorna. Valahol az is, de... Várjál, hogy tudom itt megszerezni a... Majdnem. Azt a lőszert azt valahogy így lehet megszerezni egyébként, de... És ezzel nem fogok szórakozni. Elvileg itt fent nyílik az ajtó. Oh yeah. Várj, itt alszik valaki, és nem is én altattam el. De hol? Ja, nem, ez a két őr fönt, ennyire áthallatszik a horkolásuk. Megvan. Na jó, mondjad. Looks like you've got an AK. If you wear an enemy's field outfit and carry an AK, you can pass for one of them. Listen up, kid, and don't forget this. Only the guards in Shell 1's core are armed with AK rifles. The others are armed with the AN-94, the official rifle of the Russian army. If you hope to disguise yourself as the enemy, you don't want to be carrying an AK outside of Shell 1's core. Igen, tehát ugye a fegyverekkel is meg vannak úgymond különböztetve, és csak a Shell 1-ban hordanak AK-t. Azon túl azt a másik fegyvert kéne hordan, amit egyébként nem lehet felszedni a játékba. Jó, szóval tele vagyok lőszerrel. Jó. Elvileg mehetünk is akkor vissza. Csak szerintem felhívom drága barátnőmet, és elmentem a állást. Hogy valami cupákos baj legyen ittem. What's up, Jack? Mencs, baby, mencs! Mencs meg! Mentsd az állásom! 3 órája megy egyébként a gameplay. Got a minute, Jack? Amíg nagyjából rendben is van. I found some information on where Solid Snake is Na, interred. info Solid Snake-ről. Shoot. I've located the grave site. And the body? Exhumed for DNA testing. Well, do you have the results? The right arm was missing, but there was no doubt that it was him. That body belongs to Solid Snake. So the head of the terrorist group must be... An imposter. Right. You sound disappointed. I guess I was kind of hoping to meet the legend in the flesh. I get you. But it looks like he's not behind this incident. Raiden, the president needs you, I think. Disguise yourself as enemy personnel and infiltrate the core section. Your priority is to contact Agent Ames. No. Na hát megtalálták Solid Snake-nek a sírját, exhumálták, DNS mintát vettek. Ajaj. És a DNS azonosítás megerősített, hogy igen, az az ő teste, bár a jobb karja hiányzott. Na. Apá, várjál, most kéne átöltözni szerintem. Meg berakni a fegyvert. A kamera se vesz észre. Ezt nem is törődnek velem, úgyhogy ez itt tök jó. Egyébként a Metal Gear Solid játékokban az átszázás az mindig is egy szereplő tényező volt, ami a Metal Gear Solid előző részéből volt kimaradt. Tehát a régi 2D-s részekben is volt álcázás, így hogy be kellett öltözni ellenséges katonának. És lesznek még ilyenek. Hoppa, nód, az kell. Zsír. Egyébként nem tudom, mennyire emlékeztek, amikor bejelentkeztünk az első ilyen nódba, Raidennel, akkor ugye meg kellett adni a nevet, meg a születési dátumot, illetve csak a hónapot, meg a napot. Annak annyi az értelme, ha ezt akkor teszed meg, amikor születésnapod van, felköszönt a program. Szia Remolian! Hali, bocsa a hülyeséget mondok, de Solid Snake volt, akit az első részben kellett irányítani? Így van. Az első, várjál. Nem, mindenféleképpen első. Igen. Nem, mert csak ugye első résznek tekintik sokan a Metal Gear Solidot, de a leglegelső rész az a Metal Gear volt. Ugye így jönnek sorba az epizódok, hogy Metal Gear 2 Solid Snake,
Metal Gear Solid, Metal Gear Solid 2, Metal Gear Solid 3, Metal Gear Solid 4, és így tovább, még van levegőm. Nem kérek levegős figyelmeztetést, köszönöm szépen. Szia Remolian egyébként. És itt is irányítottuk Solid Snake-et, amikor a tankeren kellett haladni a prológusban, csak hát a hajó elsüllyedt Solid Snake-kel együtt, ott vesztette életét. Hopp. Egyébként tök jó pofák ezek a képek, amik itt... Bazd! Konami Eyes. Az lehet, hogy a takarítónő a Konami székházban. Ő ürítette ki Kojimának a kukáját. Csak semmi feltűnés, de azt hiszem, hogy rohangálhatok, nem vesznek észre. Aha. Csak nem menjek nekik. Annyi a lényeg. Na, itt van egy lift, és ezzel tudok lemenni, de... A kamerákat nem tudom kilőni. Illetve nem, hülyeséget mondok, a kamerát ki tudom lőni. Csak úgy kéne megtennem, hogy ne vegye észre senki. Kicsit kísérletezünk. Oké, fegyver vissza. Hát, hogyha később kéne menni, akkor a kamera az ne legyen már útban. Hello? Mi? Ha mi? Hopp. Most kéne fejbe lőni Csúrit, de... Anyád. Basz! Hát, ezt nem hiszem el! Jó. Ó, basz. Hogy buktam le? Hol a ruhám? Kivert a gúnyámból. Hol a fegyverem? Hello? Na jó van. Jó van, az erősítés az nem erre jön. Jó, szerintem minden megszereztem, úgyhogy le lehet menni a lifttel. Felrugdosták a csávót, és akkor a helyzet normális. Micsoda? Ja, arról hallottam még, de akkor nem lett sikeres, hanem a PS1-es részt robbantotta be, ha jól olvastam utána. Igen, azzal tért vissza. Nem tudom, mennyire volt híres, illetve népszerű a MSX-es első rész. Hát de annyira nagy bukás nem lehetett, meg kapott egy második részt. Hopp. Na jó van, te veled még számolok. Jó. Ja, várj, az M4 volt a kezembe, lehet, hogy azért buktam le. Aha. Az M4 volt a kezembe, azért buktam le, jó. Oké, most már megvan. Mert ugye ellapoztam, és én ugye reflexből visszavittem. Az erre fog jönni. Ugye? Ó, yeah. Kiszámíthatóak vagytok, mint a matekházi. Hát a PlayStation-es Metal Gear Solid-dal nagyot robbantottak, mert a Metal Gear Solid az benne volt a PlayStation legjobban eladott játékai top 3-jában. Nem ő volt az első. Nem tudom, melyik volt az első. Az első azt hiszem a Gran Turismo volt. És a másik még a Final Fantasy 7 volt. Ez volt a top 3-as játék. Na. Jaj, de ismerős ez a liftes rész. Ja, hova menjünk? Menjünk a B1-re. Mondom, a B1-re is... Hogy? Ide kell a retina scanner. Retinal pattern recognized. You are cleared to enter. Várjunk, ez most melyik emelet? Meg hol vagyok? Meg ki vagyok? Hello? Hát csak szétnézek, leeltározok.
Stun grenade. Semmi. És megszokom. Azt nem rúgjuk szét. Na, te meg mivel foglalkozol, bazzeg, ahelyett, hogy inkább őrséget állnál? De rossz a kamera, hallod? Alig bírom. Ja, persze, mert itt fal van. Hát retina scan... Jó, hogy itt is fal van. A node... Várja, hülye vagyok, ha ott volt, nem? Ja, nem. Jó, akkor nem szóltam. Halló? Nagyon jó. Ration, temptation. Nagyon jó. Visszamegyünk a lifthez, mert azt hiszem a B2-n van valami, ami nekem mindenképpen kell, és most baromira nem akarok össze-vissza mászkálni. All clear! Minden tiszta! Letöröltem mindent. Itt vannak? Ó, itt még nem tudom, hogy vannak-e. Figyelj, loot hegyek. Valami van, mert valamit hallok. Na, azt sose tudtam, azt, hogy kéne megszerezni ott fönt azt a újságot. Ó, Policenauts. Vagy Policenauts. Kojimának egy korábbi játéka. Vénusz a rákban. Vagy rákos a Vénusz, nem tudom. Jó, és akkor itt is van most már térkép. Jó, ki beszél? Ő. Egy papagáj. Ja, a digital microphone, ezért kellett ide jönnöm. Nem, most nem tudom beszélni. Hall. Na. Az elkezdett futkározni. Csak annyi a lényeg, hogy ne jöjjön nekünk. Mert akkor lebukunk. Jó. Anyád. Na, mehetünk vissza. És akkor meg kell oldani ezt a retinás dolgot. Itt nem működik, hogyha kétszer megnyomom, akkor azonnal itt van a lift. Egyébként mi a véleményed erről a minek is mondják klasszik kiadásról, érdemes megvenni? Figyelj, én azt mondom, hogy a Metal Gear Solid 2 meg a 3 eszméletlen jó minőségben lett portolva a HD Editionből, amit ugyanúgy még PS3-ra adtak ki. A Metal Gear Solid 1 az viszont nagyon kegyetlen ramaty állapotban lett emulálva. Tehát imádom a sorozatot, de ettől függetlenül nem nyelek le mindent. Minden kapott trófea támogatást, még a Metal Gear 1 meg a Metal Gear 2 Solid Snake is. Tömérdek content, olyan digitális artbookok, amiket hogyha, nem artbookok, hanem olyan könyvek, amiket hogyha, tehát a master könyvek, vagy hogy hívják ezeket, amiket a fizikálisban szeretnél megszerezni, akkor kurvára zsebbe kell nyúlni, tehát aki Metal Gear Solid rajongó, meg régen szerette ezt a játékot, annak igen azt mondom, hogy érdemes beszereznie, teljes áron akár. Az, menjél csak, hogy arra fele valamerre. Ó, nagyon jó vagy. Mindjárt megoldom én azt a retina vizsgálatot. Plusz ugye benne van még például a Metal Gear első részének a NES-es verziója, a Snake Revenge, benne vannak a digital graphic novellek, amik valamiért nem indulnak el még, de elvileg majd patchelik a dolgokat. Most... Ja, várja, hővék, a retina szkenner az itt van. Hello?
mit csináljak? Retinal pattern is not recognized. Remélem riadóztatsz is. De itt a csávó, itt van nálam. Várjál, most mondja meg Snake, hogy mit kell tenni. Snake? Retinal scanner does not work on anything but living and open eyes. Don't knock the man out either. Ja. Be careful. Ó, bazdmeg, persze, hát ha alszik, akkor nincsenek nyitva a kis szemei. Lehet, hogy elgondolkodok rajta, régen játszottam a Guns of Patriots-szal, de mindig is érdekeltek a régebbi részek. Figyelj, annyit kell észben tartani, hogy ezek régi játékok. Jaj, nem tudok még ébreszteni. Bazzeg. Jó. Hogy? Ja, jó vagyok, aztán fel tudom rázni a kis álmából. De ez a Sons of Liberty meg a Snake Eater azok eszméletlen jól futnak. De szebbek, mint annó PS2-n voltak például. Hoppá, a puska az legyen nálunk. Ám még mindig nem. Wake up Sunshine. Ébredjél már föl, édes Isten, mint én gyerekkoromban, amikor nem akartam felkelni reggel 7-kor. 9 órányi alvás után. De hiányzik az most nekem. Miért nem úgy működik ez a rohadt szervezet, hogy amit korábban... Szia! Igen, az E betűnek a mennyisége, illetve a sűrűsége jelzi, hogy mennyire van benne az álomba. Na várjál. Megvan. Retinal pattern recognized. You are cleared to enter. Hoppá. Itt vannak a túszok. Mi, akinek körbe duct-tapelték a fejét, annak fájni fog, ha azt leveszik. Raiden, one of those hostages in there is Ames. The only thing we know is that Ames wears a pacemaker. His heartbeat should sound different from other people's, so use the directional microphone to locate him. Once you recognize Ames by his heartbeat, keep the microphone pointed toward him. Then push the action button and call out to him. If it really is Ames, he should respond in some way. What if it's the wrong person? The guards may get suspicious and come running instead. Security could get tighter too. Try to be sure before you take the risk. Don't call out to a hostage with the action button until you're fairly sure that it's Ames. If you do make a mistake, switch the microphone for an AK and get out of there before a guard gets suspicious. If you're discovered inside, they'll cut off your retreat and call in the reinforcements. You won't make it out of the room. The mission will be over if you're discovered. Don your disguise and look for Ames. Tudatta velem a program, ha elkúrom, akkor game over, man. Na várjál. Van nálam ugye ez a mikrofon pushkin. Ezt nem szabad meglátni, hogy nálam van. Ilyen távolságból nem működik. De egyébként miért nem altatok el mindenkit a csába? Én ezt nem értem. De mondjuk mert jelentést tesz. Igen, sűrűn tesz jelentés. Hát nincs értelme elaltatni. Remélem az AK van nálam. Egy győr van. Nem tudjuk Amesről, hogy most nő vagy férfi. Annyit tudunk, hogy Peacemaker-e van. Elnézést, hölgyem, bocsánat. Hopp, ott van valami. Egy bandázs.
Termál Googli. Már egy győr van? Igen. Hoppá! Pont erre jön, hogy rohadna meg. Jött! Ja, jó van nálam. Na, sejtem melyik lesz az Ames. Csak azt akarom megnézni, hogy... Nem, itt nincs. Jó. Jaj! Nem. Hey, you, just wait a minute. Nehogy várok. What are you up to? Bazzeg! Hát ezt elkúrtam. De tudjátok mi volt a baj? Nem volt facecam. Azért kúrtam el. Jack, what's going on? Answer me! Jacket kilőtték a ruhájából. Jack! Na, itt meg úgyse láttatok Game Over feliratot, úgyhogy... A vége fele majd láthattok egy párat. Na, szóval... elnézést, bocsánat. Reporting no problems in the hall on B1 in the Shell 1 core. Ames... megvagy. Ez lesz itt. Megvárom a még. És nem ő az. Reporting no problems in the hall on B1 in the Shell 1 core. Akkor te lennél az? Nem. Valami ilyen fajta figura. Ő az. You're Ames, aren't you? Na srácok, most jönnek az infók. You must be Ames. Keep still and listen to me. I'm not a terrorist. I got in here using one of their uniforms. I'm taking off the tape. Stay quiet. Who told you about me? An informer calling himself Mr. X, dressed like a ninja. I see. Take this thing off me, will you? Biztos fájt. I'm Richard Ames. Secret Service? No, I was sent in by the Lali Lule Lo, just like you. You what? You're here to find out where the president is. We have little time, so I'll be brief. How about switching to nanocommunications first? Nanocommunications? Right, silence beats talk when it comes to safety. Na megint Are you ugyanaz. on? Right here. Do you really know where the president is? Szia Zoli. Almost certainly. He was moved to the first floor of Shell Majd 2's elmondom. core section. The first floor, the core of Shell 2. Is he still there? I don't know. I can't get a response. You don't think he's been like the other hostages? A hostage was killed in retaliation after the SEAL 10 disaster, remember? What are you talking about? Regardless of what they do to other hostages, they won't touch the president. What makes you so sure? The case. You mean the nuclear button they took? Right. And the case won't do a thing by itself. That case may be the single most advanced example of a weapons failsafe system. The password is nothing less than the physiological data of the US president. Physiological data. The president's own vital signs, heartbeat, brainwave pattern, blood pressure, and so on, are constantly monitored and relayed by his internal nanomachines. This information, along with the DNA pattern, serve as a biometric password, unbreakable even by the latest parallel processor supercomputers. The password entry itself cannot be performed unless brainwave patterns and heartbeats fall within normal parameters, rendering chemical and other forms of coercion impractical. In other words, the login must be made of the president's own free will.
As a failsafe, the input must also be reconfirmed hourly, even after the initial login. If a valid confirmation is not forthcoming, the system will automatically cancel the login. And that's why they can't harm the president. At least until the bird flies. Is there really a new model of Metal Gear here? Absolutely. The black case serves as the launch key to Metal Gear as well. Why would they hide Metal Gear in an offshore plant? Haven't they told you anything? The entire thing was planned. The oil spill, the tanker accident that caused it, everything. The big shell was built specifically for the development of a new Metal Gear model. The inspection tour was to check its progress. What's going on around here? Wait. Igen, remélem, rohadt sok infó van. Jelszóbiztosítás. Atomfegyverekről van szó, úgyhogy muszáj. Itt egy kicsit lehet hallgatózni. King, Fat Man is dead. It doesn't matter. Saved us the trouble of getting rid of him ourselves. Why did he betray us? Who knows? They're a band of lunatics to begin with. Nothing they do should come as a surprise. I'll have his background rechecked, just in case. You think he was working for them? We can't discount the possibility, especially with that intruder still at large. Yes, the man in the sneaking suit. You know more about those suits than I do. But Foxhound was disbanded 4 years ago, so it must be the Patriots. What about the damage to Shell 2? The circulation system for the contaminated water has been damaged. The water being drawn in is overflowing, and the lower block of the central section is flooding. Seal the connecting pathway between Shells 1 and 2. The Simtex and IR sensors are already in place. Any effect on it? No. What about the President? The password entry has already been made to the black case. In 1 hour, we'll need a confirmation from him. His work is done after that. Make sure you keep him alive until then. Yes, I know. What about the unit's activation? Almost complete. The code has already been entered. All we need now is for the girl to start the system. The usual method, I assume? No. The drugs took care of everything. Only a few more steps to outer heaven. Who is that cyborg ninja, Shalashaska? I cannot even guess. What about you? I'm having the matter looked into. Olga, don't cast suspicion where it isn't due. Where it isn't due, when you watched my father die and did nothing. It's been 2 years ago, Olga. Let it go. I read the case file Voltak for éppen ölte meg az apját. by the way. Olga, how could you suspect me? I know that the ninja is not one of my men. How meaningful you make that sound. If Sergei were still alive... If the old man were still alive, I wouldn't need to take orders from you. Olga, Sergei was my best friend. If you sell us out, I'll kill you myself. Listen, daughter of Sergei. Don't ever let me see your gun pointed at me again. If you wish, I'll put a bullet in your back instead. Stop this infighting. I took you both in when no one else would. You think any government would have you as irregulars in this political climate? The worst kind of wet works, maybe, but even that's doubtful. I recommend against switching camps. You've nowhere left to go. It's happening again. This damn right arm. Liquid! It's almost as if it's having its revenge. How much do you think we spent on that arm in Lyon? The best transplant surgery team in the world. I never trust a Frenchman. Ugye a Liquid karját operálták az övé helyére
amit elvesztett Shadow Moses-en. There's something going on. Csak hát ugye... The incidents are becoming more frequent. Maybe that man's presence. Ocelot, I leave this place in your hands. I have the intruder to take care of. Yes, King. Csak hát Liquid át tudja venni néha az irányítást Ocelot felett. Solid Snake? That's what he claims. I thought Snake was dead. Solid Snake did die. But he's also here in the shell. Either he survived or there are two of them. Two of them? And that's impossible. Anyway, what did you manage to catch? They said password input was complete. I thought so. You said the password entry into the black case had to be made by the president willingly. That's right. So this means the president is cooperating with them. It would have to be, yes. Why? Probably tired of being a puppet, but it wasn't a smart move to betray us. A puppet? We're running out of time. They will fire a nuke. You know what you need to do before then. Fire the nuke? But it's nowhere close to the ransom deadline. Ransom? $30 billion in cash. What are you babbling about? The nuclear strike is not a threat. It's been the objective all along. They plan to slaughter millions of people. No, a high-altitude detonation. You've heard of the Compton effect? Total disruption of electronic equipment caused by EMMA pulse. Textbook answer. Well, when an average nuclear warhead goes off within the atmosphere, the result is an electromagnetic pulse of up to 50 billion megawatts. The EMMA field can reach tens of thousands of volts per meter, and most electronic equipment will be toast in an instant. If one of the key movers of world economy stops functioning, it could mean the beginning of a global depression. But that isn't their aim. What they plan to do is liberate Manhattan, pull it offline and turn it into some kind of a republic. Hence, Sons of Liberty, I suppose. Sons of Liberty? Damn! Ocelot is coming. I'm going offline. Search my pocket. Hurry. Ármas kártya. It's a security card. Oh, You'll yeah. be able to unlock doors of up to level 3 security. Use it to get to Shell 2. Take care of the president before they launch the nuke. He's coming here. Pick up your AK. Természetesen ezt is nekünk kell csinálni.